Jutunk, jó, már első létjük. Mivel mész akcióba? Ferike, mivel mész akcióba? Akármi álló van, testvér. Ma vagyok, jó, Ne csináljál a bordert még én. nem testvér van. Nem ám ugye meg, semmit ne csináljál. Nyugodt legyél, szépen haza kell menni. Gyuri testvér, nem. Tudom, hogy okos ember vagy. Gyuri, köszönöm, jó van. Mondjál valami szépet. Ugye ide testvér, megmondhatom. Én vagyok utolsó császár, még a Ferenc is tudod mi? Azt tudom. Most már élettem utolsó pápa, jó van, testvérek? Nem hiszem el. hozzá. Pedig azt elhihetek, Hányadik? testvérek. Hajzétek, hanem. De hányadik vagy? Hányadik pápa? Én a utolsó, jó van? Első. Az is leszek, testvérek, hajzétek. Az biztos. Hát, honnan Ferike? Mondd meg! A igazat! Mondd meg a igazat! Testvérek, ide piáljátok. Soha senkinek se nem engednek meg senkit se, tudod mi? A Vatikán a leggazdagabb, jó van, még az is lesz. Jó van, testvérek? Itt van az, a mocskos tettves császár, meg mindenki. Betessetek fel minden, jó van, testvérek? Hajzzétek, hanem. Utolsó császárok. A pápák, tudod mit? Megvettünk, én vagyok utolsó Ferenc testvér, hajzatanom. Utolsó császár. Én dögök meg édes testvérek, hajzzétek, hanem jó van? Még valamit fűzzél hozzá. Még fűzzek hozzá. Persze, olyan. Testvérek, ilyen piáljatok. Soha többet nem engedek még. Senkitől. Senkitől sem, Pápától. nem félek. A pápa bekapta a faszomat, De azt tudom, nem hogy édes testvér. Mocskos tetve, német volt, jó van? Testvérek, hajzzétek, hanem. Utolsó császár itt van, ukrajnai, jó van? Nagybátyám az fölépett, jó van? Hova? Az volt itt. Hol lépett Még fel? az is lett, tudod mi az? Na. A császár, a Ferenc, jó van? Mit fűzött? Mi soha büdös illetőzünk, nem fűzünk, soha se, jó van, édes testvérek? Hajszítek, hanem. Mosott testvérek, még minden kajában. A pápa, én nekem a legnagyobb barátom, még a testvérem is, jó van? Tanultuk kezdve minden, jó van? Levetettek mindezt, jó van? Utolsó Stalin, én vagyok itt, jó van? Még egyszer. Mondd el. Utolsó Stalin, én vagyok. Pápának még teliköpöm azt a mocskos tettes száját, jó van? Annak a tettes papnak mindenki, Incsébe. mindenhában. Mindegesség. Beintek, jó van? Utolsó ciszár. Posztolni Stalin, jó van? Minden figyelte, okos gyerekek, jó van? Utolsó császáros Stalin, jó van? Kínom az egész hétszentséget, jó van? Papok azon, mocskos tette. Unok a testvérem a pap. Tekisarom mindenkinek a mocskos pályát, mindenámat. Kibír valakit ő. Utolsó császár én. Utolsó Stalin, jó van? Testvérek, ha hiszitek, hanem jó van? Itt a utolsó Stalin, jó van? Hát érdekel senkit ő sem. Hol van? Utolsó Stalin én. Itt vagyok én. Utolsó Stalin megmutassa. Pápák mindenki bevették azt a mocskos tetves mocskos tetves papok mindenhában. bántjál, rendben vagy, bántjál. Itt vagyok én, a utolsó császár. Ukrajnai. A Stalin jó van? Kibír ezektől a mocskos tetves idéktől. Mindenhában. A császárok mindent. Itt vagyok én, a utolsó császár. Tudjátok, mit testvér? Én nekem most vagyok. Unokám, mindenki, vagy akárki van testvére, papok, mindenki. Meg is adtam nekik azt a mocskos szájúkat mindenámat.
Utolsó Sztalin vagyok én. Ha hiszitek, hanem. Utolsó Sztalin, megmutassak. Utolsó Sztalin. Hol van? Ne tessetek el mindenki, akárki. Én vagyok itt utolsó Sztalin, annak is törlök meg. Utolsó pápa. Még a leszármazott mi mindenki. Nem félek én az utolsó. Semmit is se, jó van? Vatikánnál leggazdagabb, jó van? Azt is mondjátok. Vatikánnál leggazdagabb. Teli hatalmikők a mocsos tettes pogályokot mindenhol. A felgiszt Vatikánnak, jó van? Utolsó Sztalin még így.